Mindnyájan tudjuk, hogy a mindennapi életünkhöz pénzre van szükségünk. Kinek többre, kinek kevesebbre. De vajon hogyan juthatunk pénzhez? Ha például a nagymama már nehezen mozog, te pedig éppen ráérsz, akkor felajánlhatod, hogy megsétáltatod a kedvencét. Egészen biztos, hogy hálás lesz érte. Sőt, cserébe még egy kis zseppénzre is számíthatsz. Hát nem kellemes módja ez a pénzszerzésnek. Családja válogatja, hogy a szülők adnak-e zseppénzt a gyerekeiknek, vagy sem. Van, ahol a kisebb házi munkákat díjazzák. És van, ahol a kedvtelésekre adnak pénzt. Olyan család is akad, ahol a jó jegyekkel elég szépen lehet keresni. A felnőtteknél viszont más a helyzet. Nem ajándékozhatnak csak úgy nagyobb összegeket egymásnak, mert az államnak ellenőriznie kell minden pénzmozgást, hogy az adót levonhassa. Gyorsabban! Az időpénz! Az időpénz! Az időpénz! A pénzkeresés legáltalánosabb módja kétségkívül az, ha valaki dolgozik. A vállalat az alkalmazottaival szerződést köt, és munkájuk fejében fizetést ad nekik. Ezt a fix jövedelmet a munkások szabályos időközönként kapják bizonyos idejű munkavégzésért. Európa legtöbb országában törvény rendelkezik arról, hogy a bérből élő személy nem kereshet egy bizonyos összegnél kevesebbet heti 35 vagy 40 óra munkáért. Ez az összeg a minimálbér. Sokan azonban ennek akár a 10-20-szorosát is megkereshetik. Vannak olyanok is, akik nem bérből élnek. Az előadó művész például gázsit kap a fellépésért. Ennek összege a művész hírnevétől függően igencsak eltérő lehet. Az ügyvédnek tiszteletdíjat fizetnek a munkájáért, melynek nagysága az ügy bonyolultságától és az ügyvéd tapasztalatától függ. A kézművesek a termékek előállításából, a kereskedők pedig a termékek eladásából nyert haszonból élnek. Az írókat jogdíj illeti meg minden egyes eladott mű után. A legtöbb embernek csak egy lakása van, ám egyesek több ház felett is rendelkeznek. Ha kiadják őket, azzal pénzt keresnek, mert a bérlők az ott lakás fejében havonta lakbért fizetnek nekik. Persze a házak rendben tartása, felújítása szintén pénzbe kerül. És vannak olyanok is, akik megtakarított pénzüket nem bankba teszik, hanem kölcsönadják másoknak. Persze a törlesztésen felül ilyenkor kamatot is felszámolnak az összegért. Ezeket a bevételeket járadéknak nevezzük. A pénz pedig pénzt fial. De mit csináljon az, akinek nincs rendszeres jövedelme? A film támogatója a KPMG Hungária Kft. Főtámogatója a KNH Bank és a KNH Magyar Közgazdászképzésért Alapítvány.